Mindenkinek sziasztok, srácok, én Dani vagyok, és íme itt vagyunk egy következő videóban, és most bizony ebben a videóban nem más lesz, mint visszamegyünk az iskolánkba. Igen, ez egy régebbi iskola, most nem a legújabbba megyünk vissza. Ez most egy full új dolog lesz, de kíváncsi vagyok, hogy hogy fog nektek tetszeni, meg ilyenek. Szóval, hogyha kész rátok, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem, akkor nyugodtan diszlájkoljatok, ez rajtok múlik. Na! Itt tart velem kis is, amúgy igen, szokásosan, vagyis hát nem mindig tart mostanában velem, az ilyen nagyon-nagyon veszélyes helyekre nem akarom elhozni, de most itt tart, és még annyi, hogy hát igen, azt is elmondom, hogyha esetleg szeretnétek saját pékzénes terméket venni, a leírás elsősorban megtaláljátok, az egy dolog, viszont annyit még szeretnék izélni, hogy ugye most tegnap én voltam egy nézőmnek a születésnapján, ami amúgy nagyon-nagyon jó volt, és amúgy tökre izgultam előtte, de amúgy esküszöm, így egész jó volt, mert amúgy az apukája is nagyon rendes volt, meg úgy maga az egész helyzet tök jó volt szerintem, és neki még egyszer boldog születésnapot szeretnék így kívánni egy videóban is, Dani amúgy a nézőmnek a neve ugyanúgy, szóval tök király, és nagyon-nagyon sokan valószínűleg majd el fogtok engem hívni, meg amúgy most is nagyon sokan hívtatok el engem születésnapokra, de srácok, én most Pest környékén lakok, én nem tudom, Zalaegerszegbe hívtak, meg Győr, meg ilyenek, én ennyire nagyon messze nem tudok sajnos elmenni, szóval ezért tényleg bocsi, és nem tudom, tehát tényleg ezért így most mindenkinek a születésnapjára nem tudok elmenni, én is csak egy ember vagyok, meg ilyenek, de nagyon boldog születésnapot kívánok amúgy tényleg mindenkinek, akinek születésnapja van, lesz, vagy bármi. Szóval, kezdjünk bele tényleg most már, visszamegyünk a régi iskolánk, ugyanis kíváncsi vagyok, hogy mi történt azóta itt, kicsit elfelejtettem felültetni. Ja, vagy felálltatni. Jó, oké, és menjünk akkor szépen be, és nézzünk is körül. Hoztam magammal azért uzsonnát, meg elhoztam pár tankönyvet magammal, meg ilyenek. Gyere kis, gyere szépen kis, és meg kéne keresni a tantermünket, ahova kéne menni. Ez a B, az a A. Tetszenek ezek az ilyen félajtók. Nem, itt nem látok gyerekneveket, vagyis magában neveket, szóval gondolom, hogy nem ide kéne jönnünk. Akkor gondolom, hogy a túloldalra kéne menni. Jól van, nem probléma. Akkor megyünk szépen oda. Ah, ott is van infótanár. Hú, infóra? Az nem rossz, kíváncsi vagyok. Na mindegy, hoztam magammal tortát, kenyeret, almát, meg sült sertésszeletet. Kajának, kisnek adunk egyet, és akkor mi is kajánunk mondjuk egy almát. És amúgy kis már, úristen, kis már megy is be? Tehát kis az már így egyből, lol. Kis, jó napot, miért késtél egyes? Wow. Egyes? Mi van? Egyből egyes kapok, mert késtem? Az igen? Például egyes osztályzatban részesítem. Wow! Komoly ez a tanár. A kutya miért van itt egyes? Mi van? Most ez komoly? Most ez komoly? Szerző infótanár. Aha, oké, persze, igen, üljön le. Milyen ügyes volt már, kis egyből felment oda izébe. Várjon, ide rakom így kis szépen. Na! Gondolom, hogy ez itt az én helyem. Jó napot kívánok, tanár úr, meg üdv mindenkinek. Nagyon szépen köszönöm az egyeseket, hát nem tudom, nem annyira fog érdekelni, mert úgyis... Ja, már tudom, hogy miért léptem le ebből az osztályból, vagyis suliból. Az ilyen buta tanárok miatt. Na mindegy, jó napot, hello. Szia. Ez ennyi. Na. Itt van Laci, a kutya büdös, egyes. Mi az, hogy büdös? Ne büdös ezzel a kutyámat! Miért szó, hogy a kutyám büdös? Aha, na jó, ezt el fogom mondani az igazgatónak. Az igazgató szereti a kutyákat, nem úgy, mint maga. Baja van? Igen, bajom van! Idegesítő vagy! Most, aha, még egy egyes, értem. Imádom ezt a tanárt. Imádom ezt a tanárt, mindenre izét egyest ad. Tanár úr, hozta magának tortát! Látja? Tudom ám, hogy születésnapja van. Epres torta! Nagyon finom. Tudom, hogy allergiásra, csak azért hoztam. Haha, legalábbis remélem, hogy allergiásra. Mondja, hogy allergiásra. Ugye, hogy allergiás az eperre? Egyes. Imádom. Imádom, mindenre egyes, tudod. És kiíti a tortámat. Na jó van, ezt inkább magának dobom, tessék, kapja el. mi hogy el is egyes, tudod. Aha, gondoltam. Há, nagyon imádom, és már kidobott már még kettőt. Mennyi egyesen van, 8 egyes. Hát, van amúgy még esélyem év végén átjutni, vagy? Na szóval, igen, nyugodtan meséljen, igen, hallgatjuk. Ja, Istenem, na szóval itt van Laci, Márk, Zoli, Hanna, Gergő, Hanna, érdekesen néz ki, nem tudom, úgy néz ki, mint egy macska, vagy nem tudom, mindegy. Noémi, Oliver, sziasztok, hello, hello osztálytársak. Na, mi az, igen, órán a különböző csatlakozásokról, jaj, Istenem. Nem ásítottam, tényleg, nagyon izgalmas, meg minden.
Hú, igen, egyes. Imádom. Imádom minden egyes lett. Köszönöm szépen. Én ezeket gyűjtöm, hát ez tök jó, hát ezt majd elrakom emlékbe. Nyugodtan amúgy adhat még, hogyha szeretne. Nyugodtan, amúgy már most már tényleg ez most már. Kérj meg egyet? Igen, kérek, kérek. Srácok, tele vagyunk egyesekkel. Ti amúgy ilyeneket ne csináljátok, de jó, egy ilyen tanár nem lesz való életben nálatok a suliba, biztos vagyok. Ne beszéljen. Jó van, na, beszélek a nézőim ezek, de ez... kiégek. Egyes, köszönöm szépen. Úristen, na jó, ilyen tanárral biztos nem fogtok találkozni, de ne csináljátok ilyet, amit én, de ez most nekem vicces. Jaj, ebbe az izés suliba úgyse fogok bejárni. Úgyis azért a másik suliba járok, csak gondoltam, hogy visszanézek. Na mindegy. Na igen, tanár úr, mondaná, izé, ne fordulgasson. Egyes, mibe? Aha, igen, gondoltam. Ne fordulgasson. Kiégek rajtuk. Aj, kis, te mit szólsz ehhez? Kis, mit szólsz ehhez? Hát igen. Buta a tanár? Igen? Igen? Bólogass. Megfordult, hát, kis nem izé. Üljön vissza, 3-1-es. Jaj. Nagyon-nagyon szereti az egyeseket, ebben biztos vagyok. Jaj, Istenem. Na, tanár úr vagy hölgy, ám maga biztos egy hölgy. Maga biztos hölgy, látom a fején. Maga hölgy, igaz? Milyen csatlakozókat ismernek? Ad még egyes, köszönöm szépen. Van az USB csatlakozó. Igen, na, easy. Még megkapom az ötöst? Kapok ötöst? Nem. Bezzeg bármit, hogyha... És komolyan dob még egy egyest. Ember, tudtam! Mi? Tudtam, az dob egy egyest. Na jó van ez mi? De ordibál. Visszagyolt! Na jó, nem. Hú. Jó, mindenki nyugodjon le. Mindenki nyugodjon le. Na, infotanár úr, vagy hölgy, vagy nem tudom mi vagy te. Hangos levegővétel egyes. Uram, atyám, felveszem, mert amúgy gyűjtöm, tetszik, tökre tetszik, majd az igazgatónak majd odaadom, hogy egy izé. Majd, hogy egy órán H1-est osztott nekem. Na, szóval, infotanár úr, mikor csöngetnek már ki? Unalmas az órája. Végunom magamat, nagyon rossz az óra. Maga a legrosszabb tanár. Száll, 9-1-es dobott. Kiégek. Teljesen kiégek. Jaj, behívjam a szüleid? Hát, sok sikert, úgyse fognak ilyen emberhez nem fognak izébe jönni. Nevetés egyes. Jaj, nagyon jó, nagyon élvezem. Na jó van, hát infotanár úr, figyeljem, igazából én szerintem már felesleges itt maradnom, szóval leléphetek? Hát így eltűhetek innen? Nem. És ott még egyes. Kiégek ezen. Hát figyeljen, most nem azért, de ez az óra, ez rossz, ez unalmas, meg minden, meg maga úgy alapból dobálja nekem az egyeseket a semmiért. Laci, nem beszélsz egyes. Ja, amúgy akartam már mondani, hogy izé, senki más, felveszem a tiédet is, mert elkérem. Amúgy akartam mondani, hogy senki más nem ad egyes, csak nekem, szóval eléggé, nem tudom, gonosz, meg ilyenek. Na mindegy, tessék, 16-1-es. Uram, atyám, mennyi egyet? Négyet még tudsz adni? Adja már még négyet, akkor kerek szám lesz. Léci, igen. Jó, köszi. De még egyet. Egyet, léci. Még egyest. Nem. Nem ad egyest. De egyet, jó, várj, akkor valamit csinálok. Laci, buta vagy, haha, Laci, buta, hahaha. Na, csak adott. Ja, easy. Jaj, de még kettőt is adott. Na mindegy, kis lépjünk le innen. Figyeljen, nagyon jó óra volt meg minden, de úristen. De most... mit képzel? Figyeljen, a gyémántkard az nem megoldás, ottan dobálja az egyesket, de a gyémántkardot azt úgy felejtsük el, jó? Miért? Hát mert illegális, az egy tanár nem felnyegetheti a diákot egy gyémántkarddal, meg ilyenek. Jaj, ez zsákutca. Igen, szóval... Nem már. Ne. Jó, lépünk, kis meneküljünk. Kis, menjünk innen. Gyere. Jó, oké, húzzunk el innen, srácok, nem hiszem el. Istenem, felesleges volt visszajönnem ide. De olyan vicces volt. Egyes. Jaj, ez tökre vicces volt. Tök vicces volt. Kaptunk egy csomó egyes legalább, ezt majd emlékbe így elrakom. Hú, ennyi, easy, le is rászok, amúgy kb. Így ennyi volt. Na jó, van. Tök jó, ezt megúsztuk amúgy tök simán. Jaj, Istenem, ez vicces volt legalább. Én azt amúgy tényleg tökre élveztem. Szerintem jó volt.
Jaj, na mindegy, hát ebben a suliba kétlem, hogy én így vissza fogok jönni. Majd az igazgatóval azért elbeszél. Mondjuk hát minden, majd a többi diák csak elbeszélget vele, vagy valami. Hát srácok, én de felmásztok így a... Ez mi volt? Ez egy osztályterem, jaj, ennek az osztályteremnek a tetejére. És én szerintem szépen el is búcsúzok. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltok velem ebben a videóban. Nem tudom, mit szóltok ehhez a tanárhoz, majd írjátok le a kommentben a véleményeteket. Ki akar rúgni egyes? Ki akarom rugatni, ez is egyes. Jól van, királyság. Hát nem tudom tényleg, hogy mit szóltok a tanárhoz, írjátok le a komment szekcióba. És hogy tetszett a videó, akkor ugye lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra. És a harmadik csatornámon is ugye hát minden nap van egy hardcore videó. Azt a csatornát is csekkoljátok le nyugodtan. És ja, találkozunk legközelebb, srácok, és tényleg köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok!